Amikor a Titanic elsüllyedt, a fedélzeten volt a milliómos negyedik John Jacob Astor. Elég pénze volt a bankszámláin ahhoz, hogy 30 Titanicot építsen. A halálos veszéllyel szemben azonban azt választotta, amit erkölcsileg helyesnek tartott, és átadta helyét a mentőcsónakban kétrémű gyermeknek. Isidore Strauss, a legnagyobb amerikai áruházlánc, a Macy's társtulajdonosa, aki szintén a Titanicon volt, azt mondta, nem szállok be a mentőcsónakba a többiek előtt. Felesége szintén nem volt hajlandó felszállni a csónakba, átadta a helyét egy frissen felvett szobalánynak. Úgy döntött, hogy utolsó pillanatait a férjével tölti. Ezek a gazdag emberek inkább maradtak vagyonuk, sőt életük nélkül, mint hogy kompromittálják erkölcsi elveiket. Az erkölcsi értékek melletti döntésük az emberi civilizáció és a természet zsenialitását mutatta. A nemes jellem sokkal értékesebb volt számukra, mint maga az élet, és minden bizonnyal értékesebb, mint a vagyonuk. Ha nem követed az AI testléleket, akkor valószínűleg soha többé nem fogsz látni minket.